Budán vagyunk egy nagyon elegáns környéken, és a mögöttem levő villa is egy nagyon különleges épület, az 1930-as években építették, helyi védettséget élvez. A tulajdoni lapok szerint nemrég még egy társasház volt, többen laktak itt, azonban most már egyetlen egy ember birtokolja, az egyik leggazdagabb magyar ember, Balási Gyulának hívják. Nagyon nem szeretné, hogyha tudnák róla, hogy mennyire gazdag. Nemrégiben ügyvédeket küldött a 100 leggazdagabb magyar emberről szóló kiadványhoz, így csak az áll abban a kiadványban, hogy 92. helyen B. úr 11,3 milliárd becsült összeggel, és a vagyonát azt kommunikációval szerezte. Egy másik alkalommal szintén ügyvéddel fenyegette az átlátszó.hu szerkesztőségét, akik drónfelvételt készítettek arról az épületről, ahova a cégeit jegyezte be. Ennek a titkolózó, rejtőzködő milliárdosnak a vagyona jó részt az önök pénzéből, a mi pénzünkből származik, ugyanis adófizetői milliárdok folynak át a cégein. Ráadásul nem csak az önök pénzéből, hanem az önök rovására végzi áldatlan tevékenységét, ugyanis az ő cégén folynak át azok a milliárdok, amelyekből aztán eltartja a népbutító, agymosó propagandát, és eltartja a népbutító, agymosó revolver média nagy részét. Balási Gyula cége egy média ügynökség, vannak más cégei is, de maradjunk most a sajtónál. A média ügynökségnek az lenne a feladata, hogyha egy cég hirdetni akar, akkor a média ügynökséget bízza meg azzal, hogy érjenek el minél kevesebb pénzből, minél több embert. Ez egy komoly szakma lenne, azonban jelen pillanatban nem erről van szó. Korábban az egyik szereplő szó szerint így nyilatkozott: ebben a rendszerben a NER, a Nemzeti Együttműködés Rendszere egyszerre megrendelő, egyszerre ügynökség és egyszerre média. Persze az egyes cégeknél mások dolgoznak, de ők valójában egy csapatban fociznak. Hogy teljesen egyértelmű legyen, a kormány és ezen belül Rogán minisztériuma havonta több milliárd forintot ad Balási cégeinek arra, hogy elhelyezzék a kormány agymosó propaganda hirdetéseit. És Balásinak az lenne a feladata, hogy ezt minél hatékonyabban, minél jobban költse el ezt a pénzt. A valóságban azonban nem a szakma szabályai szerint költik el ezt a pénzt, hanem politikai szempontok alapján, egyértelműen a fideszes újságoknak, fideszes médiumoknak adják oda ezeket a horribilis összegeket, és közben ezzel párhuzamosan nyomják a népbutító és gyűlöletkeltő propagandát. Nagyon nehezen kaptam meg ezeket a dokumentumokat, akkor is olyan formában, hogy minél nehezebben legyenek áttekinthetőek, azonban jól kivehető, hogy mi folyik itt. Május közepén a kormány néhány nap alatt nettó 3.731.172 forintot költött el a Pesti Srácok nevű revolver újságot és egy általam nem ismert 061.hu oldalt kiadó Insider Media lapkiadó Kft-nél. Október végi adatok szerint nem éri el a napi 50 000 látogatót a honlapjuk. Mégis horribilis pénzekhez jutnak. A propaganda sajtó mellett érdekes módon néha független sajtótermékek is kapnak morzsákat ezekből a horribilis pénzekből. Ennek zsarolási célja lehet, hogyha sokat ugrálnak ezek az újságok, akkor majd elapadnak a reklámbevételek, és akkor csődbe mehetnek ezek a sajtótermékek. Más okot nem nagyon tudok arra, hogy miért kell rendszeresen milliókat adni például Ungár Péter lapjának, az azonnali.hu-nak. Így előfordult, hogy gyereknapi hirdetésekre 3 millió forint körüli összeget kapott ez az újság. Ezzel a rendszerrel 3 célja van a kormánynak. Elsősorban terjeszti a propagandát, másodszorban ebből fizeti ki a hozzá hű tévéket, rádiókat, újságokat, és harmadrészt nagyon dúsgazdaggá tesz néhány hozzáhű embert, esetünkben Balási Gyulát. Ezeknek a dokumentumoknak a tetején mindig áll egy szám, egy kis 15-ös. Ez azt jelenti, hogy 15% az ügynökségi díj, ez pedig annyit jelent, hogy minden forintból 15 fillért elvesz
ez az üzletember. Korábban összeszámoltam, hogy a Nemzeti Kommunikációs Hivatal tavaly 58,6 milliárd forint értékben adott megrendelést Balássy Gyula cégeinek. Ebben az 58,6 milliárd forintban nincsen benne minden költség, minden költés, nincsenek benne például a rendezvényszervezési megbízások. Ez a horribilis mennyiségű pénz aztán megjelenik Balássy cégeinek a könyvelésében. 2019-ben a Newland Media forgalma 70,3 milliárd forintra nőtt. A másik céggel, a Launch Design nevű kreatív ügynökséggel együtt majdnem 80 milliárd forint volt a cégcsoport bevétele, és majdnem 7 milliárd forintos nyereségre tett szert. Ennek egy nagy részét Balássy ki is vette, zsebre tette az önök pénzét. Ebből a pénzből, a propagandára szánt pénzből, az önök pénzéből lett Balássy Gyula a 92. leggazdagabb ember, ebből a pénzből vette azt a szép budai villát is. Balássy úr most nagyon nyeregben érezheti magát, de aggódhat amiatt, hogy esetleg ez csak egy pünkösdi királyság. Ugyanis Balássy úr már a harmadik abban a sorban, akik a kormány propaganda pénzeit kezelték, és akik horribilis pénzeket kerestek a kormány propagandán. Korábban a Rogán Antal szomszédjaként ismert Csetényi Csaba, illetve a Szijjártó Péter ismerőseként is elkönyvelt Kuna Tibor volt az, aki a legnagyobb részt kiszakította ebből a tortából. Az ő cégei szó szerint rakétaként emelkedtek fel, néhány év alatt meg 100-szorozták a bevételeiket. De a NER-ben senki nem lehet biztos abban, hogy nem fog kiesni a Pixisből. Előbb Csetényi, majd Kuna Tibor is elvesztették ezeket a megrendeléseket. Utóbbi ellen büntetőeljárás is folyik, állítólag fiktív számlákat vásárolt, hogy minél kevesebb adót kelljen befizetni ezekből az óriási pénzekből. Csetényi és Kuna urak tehát már megbuktak, jelen pillanatban Balássy Gyula az, aki leginkább élvezi az önök pénzéből kifizetett milliárdokat. Az, hogy ez meddig marad így, természetesen függ Orbán Viktor kegyétől is, de leginkább mi magunktól. Attól, hogy meddig hagyjuk azt, hogy a mi pénzükből, az adófizetők pénzéből költsenek óriási pénzeket a Fideszhez hű újságok, tévék, rádiók kifizetésére, meddig hagyjuk, hogy ebből a pénzből gyalázzák és alázzák az ellenzéket, és ebből a pénzből hergeljék a magyarokat egymás ellen.